1 Mózes 6. könyv, az emberek Istentől való elszakadása, Noé és a bárka. Történt pedig, hogy az emberek sokasodni kezdtek a föld színén, és leányaik születtek. Látták az Isten fiai az emberek leányait, hogy szépek, és feleségül vették közülük mindazokat, akiket megkedveltek. És azt mondta az Úr: ne maradjon lelkem örökké az emberben, mivel hogy ő test. Legyen életének ideje 120 esztendő. Abban az időben, sőt még azután is, amikor Isten fiai bementek az emberek leányaihoz, és azok gyermekeket szültek nekik, óriások éltek a földön. Ezek azok a hatalmasok, akik elejétől fogva hírneves emberek voltak. Amikor látta az Úr, hogy megsokasodott az ember gonoszsága a földön, és hogy szíve gondolatának minden alkotása szüntelen csak gonosz, megbánta az Úr, hogy embert teremtett a földön, és bánkódott szívében. Ezt mondta az Úr: eltörlöm a föld színéről az embert, akit teremtettem, az embert, az állatot, a csúszómászó állatokat és az ég madarait, mert bánom, hogy megteremtettem. De Noé kegyelmet talált az Úr előtt. Noénak pedig ez a története. Noé igaz, tökéletes férfiú volt kortársai között. Noé Istennel járt. Noé 3 fiút nemzett, Sémet, Hámot és Jáfetet. A föld pedig romlott volt Isten előtt, és megtelt erőszakossággal. Isten azért a földre tekintett, és íme, az meg volt romolva, mert minden test rossz útra tért a földön. Azért azt mondta Isten Noénak: minden test vége elérkezett, mivel a föld erőszakossággal telt meg általuk. Íme elvesztem őket a földdel együtt. Csinálj magadnak bárkát góferfából, rekeszeket is csinálj a bárkában, és kend be szurokkal belül és kívül. Így csináld meg. A bárka hossza 300 könyök legyen, szélessége 50 könyök, a magassága 30 könyök. Csinálj ablakot a bárkán, és 1 könyöknyire hagyd azt felülről, és oldalt készíts ajtót a bárkára, alsó, középső és felső szintet készíts. Én pedig íme özönvizet hozok a földre, hogy elveszítsek minden testet, amelyben élő lélek van az ég alatt. Minden elvész, ami a földön van. De veled szövetséget kötök, és bemész a bárkába fiaiddal, feleségeddel és fiaidnak feleségeivel együtt. És minden élőből, minden testből, mindenből 2-2 vigyél a bárkába, hogy veled együtt életben maradjanak, hímek és nőstények legyenek, a madarak közül az ő nemük szerint, az állatok közül az ő nemük szerint, és a föld mindenféle csúszómászó állatai közül az ő nemük szerint. Mindenből 2-2 menjen be hozzád, hogy életben maradjanak. Magadnak pedig szerezd be mindenféle eledelt, ami csak ehető, és gyűjts be magadhoz, hogy legyen ennivalótok nektek is, meg azoknak is. És Noé úgy cselekedett, amint Isten parancsolta neki, mindent azt szerint tett. Noé és az özönvíz. Noé története világos képet tár elénk Isten megmentő irgalmáról. Az emberiség bűnének és lázadásának közepette Isten utat készített az emberi faj megmentésére Noén és bárkáján keresztül. Ha nem lett volna ez az egy ember és a családja, akik Isten kegyelme által kiemelkedtek koruk gonoszságából, Isten újat kezdett volna, és ebből mindnyájan kimaradtunk volna. Isten azonban könyörületesen lehetővé tette, hogy Noé és családja a bárkában megmeneküljön az özönvíztől. A bárka erőteljes kép Jézus Krisztusról, akiben eljött az üdvösség mindenki számára, aki hisz benne. A bárkához hasonlóan Jézus is felemeltetett bűnünk árja fölé, hogy elhordozza Isten teljes haragját. Ha Jézusba vetjük reményünket,
mi is megmenekülünk, akár csak Noé és a családja. A bűn. Sokakat zavarba ejt a bűn valódi természetének versekben szereplő leírása. Igaz, nehezen érthető, mi is történik valójában, de az egyértelműen látszik, hogy az emberi lázadás eltorzította Istennek a teremtésben adott jó rendjét. Az emberek egyfelől ugyan teljesítették, amit Isten az édenkertben parancsolt, tudniillik szaporodtak, sokasodtak és betöltötték a földet. Másfelől azonban sajnálatos módon ahelyett, hogy a világot Isten képmásaival töltötték volna be, akik mind az ő dicsőségét tükrözik, sérülésekkel borították el a földet. Figyeljük meg, a bűn abban ragadható meg, hogy az emberek csak úgy, mint Ádám és Éva, Isten parancsa ellen lázadva gyönyörködnek valamiben. Az első emberpár ahelyett, hogy Isten parancsának vetette volna alá magát, és megbízott volna abban, hogy az ő rendelkezései jók, inkább a saját érzékeire bízta magát, és úgy döntött, hogy saját szíve vágyait követi. Tulajdonképpen minden bűnnek ez a lényege. Isten, a világ mindenség teremtője tudja a legjobban, hogy az embernek miként kellene élnie. Világosan elmondja, hogy mi az ő jó és nagyvonalú terve az ember számára, amely végső soron az ő javára szolgál. A bűn gyökere, hogy az ember nem hisz Isten ígéreteinek. Ahelyett, hogy Istenben bízna, az ember úgy döntött, hogy saját vágyait követi, és ezzel Isten helyébe teszi magát. Az ember azt hiszi, hogy jobban tudja, mire van szüksége, mint Isten, ezért a saját szíve és szeme kívánságai után megy. Azonban János figyelmeztet rá, hogy mindezen dolgok elmúlnak, és velük együtt azok is, akik ezekre teszik föl az életüket. Csak azoknak lehet életük, akik Isten akaratát cselekszik. De hogyan cselekedheti az ember Isten akaratát? Ádám bűne és bukása nem csupán annyit jelent, hogy minden ember hoz rossz döntéseket, de ha elég elszántan törekszik rá, akkor képes megfelelni Isten törvényének, hanem arra mutat rá, hogy a bűn miatt az ember képtelen betartani Isten törvényét, és megkötözi saját bűnének rabsága. Jézus tökéletesen és maradéktalanul azt az életet élte, amelyre az ember képtelen volt, bármennyire igyekezett is. Akik tisztában vannak azzal, hogy képtelenek megfelelni Isten törvényének, Krisztushoz fordulhatnak bűnbánattal és hittel, és így ingyen kaphatják a megigazulás ajándékát. Isten kegyelemből Jézus tökéletességét tulajdonítja azoknak az embereknek, akik ezt saját teljesítményük alapján soha nem érdemelhetnék ki.